Jó estét kívánok a kedves és jövő tudatlan nézőknek! Merlin vagyok, a tibeti láma reiki nagymestere, boszorkány numerológus, halott, vendég és rövidlátó. Hát kiváló jósaink már most itt vannak a stúdióban, izzanak a vonalak, úgyhogy kérem önöket, hogy nagyon gyorsan telefonáljanak, és ha felvesszük a telefont, akkor tartsák, akár egy napig, akár 2 napig, mindaddig, amíg sorra nem kerülnek. Halló? Ki van a vonalban? Jó estét kívánok, Eszter vagyok. Eszter, köszöntöm. Miben segíthetek? Halló, Eszter vagyok. Hát ezen sajnos nem tudok segíteni, de mindenképpen maradjon vonalban, mert most kaptunk egy új telefonközpontot, amely egyszer akár 800 hívást is képes várakoztatni. Halló, ki van a másik vonalon? Lajos vagyok, és azt szeretném tudni, hogy mikor kerülök már sorra, mert 2 napja tartom a vonalat, és most már nagyon fáradt vagyok. Nagyon örülök, hogy egy ilyen konkrét, a jövővel kapcsolatos kérdéssel fordult hozzánk. Már is átkapcsolom Freya kolléganőmhöz, aki biztosan tud segíteni önnek, hiszen ő egyszerre cigánykártyajós, boldogságkutató, halottlátó és fényjáró. Ha jó napot, Lajos! Ez fantasztikus, honnan tudta, hogy Lajosnak hívnak? Ha ennél sokkal többet is tudok őről. Tehát mi a kérdés? Azt szeretném megkérdezni, hogy mikor kerülök már sorra, mert van egy... Egyszerre csak egyet kérdezzel, Lajos. Most már is felírom a nevét erre a papírra. Azt bedobom ebbe a tibeti sorskehelybe, így holnap meg tudom majd mondani, hogy mikor kerül sorra. Maga csak tartsa a telefon. Hát ilyen egyszerű ez, kedves nézők, önök csak felhívnak minket, és mi már mondjuk is a jövőt. Sérvműtét előtt áll, hitelt venne fel, elhagyta a szerelme, energiára van szüksége, csak hívjon minket azonnal a 0690 99 99 99-es telefonszámon, és mi minden kérdésére választ adunk. Halló, ki van a vonalban? Jó estét kívánok. Üdvözlöm! Úgy érzem a hangjából, hogy ön gyógyító energiára szorul. Már is átkapcsolom Szmarandának, aki energiagyógyász és ösztönös macskatávoltó. Egy enyhe szúrást fog érezni a tarkóján, és lágy melegséget a combja belsején. De én csak azt szeretném megtudni, hogy a lányomnak fia lesz-e. Ne idegeskedjen, és főleg ne stresszeljen, mert úgy nem tudom kiemelni a gerincét a lélek testéből. Egy kis mészlerakódást érzek a 3-as és 4-es csigolya között. De nekem az a kérdésem, hogy a lányomnak fia lesz-e. Jó, egy pillanat. Csinálok egy műtétet, jó? Most megroppantom a csakrái idegpályavonalát, és gyógyító energiát küldök a vádliára. Érzi már, ahogy csökken a cukra? Nem érzek semmit. Kiváló. Tehát már nem is fáj. Most arra kérem, hogy 10 percig még ne mozogjon, főleg ne tegye le a telefont, mert az nagyon veszélyes lehet egy élő gerincműtét után. Hát kérem szépen, ma már 2 nézőnek segítettünk alig néhány perc alatt, és még ön is sorra kerülhet a mai műsorban, úgyhogy hívjon most a képen látható számon, és ne feledje, tartsa a telefont, ha kell 1 napig, ha kell 2-ig, csak le ne tegye. Halló? Jó estét kívánok, Tibor vagyok, és... Ne is folytassa, már is kapcsolom Papa Dimitriő Attinának, akinek jó a neve. Önöknek talán hihetetlen, mi azonban pontosan tudjuk, hogy pillanatok alatt tudunk segíteni a legkomolyabb problémákon is. Csak hívjanak, és sose tegyék le a telefont. Hívjanak úgy, ahogy ez az úr is, aki a vonalban van. Halló, tessék, uram! Jó estét, Lili vagyok. Na hát, hogy eltaláltam. Miben segíthetek, Lili? Azt akarom megtudni, hogy mikor kaphatom vissza az áfát. Most ez esetben már is kapcsolom Rullit, aki reiki adó, tanácsadó és járuléktisztánérző. Halló, tessék. Azt akarom
megtudni, hogy mikor kaphatom vissza az áfát? Megnézzük. Nézze, uram, ön hamarosan meg fog halni. Nem mindegy az magának? Micsoda? Hát én teljesen egészséges vagyok. Nézze, én nagyon régen reikizem, és pontosan látom, hogy maga hamarosan meg fog halni. Úristen, meg fogok halni. Igen, meg fog halni. Hopp, várjon! Várjon! Most látom, hogy előtte nagyon sokat fog szenvedni is. Úristen, még szenvedni is fogok. És az áfa? Halottnak áfát, uram? Maga adót is akar csalni? Nem elég baj magának, hogy meghal? Haló? Ki van a vonalban? Jó estét kívánok, Márton vagyok! És egy taxit kérnék szépen a Kossuth Lajos utca. Le ne tegye! Most csak magára koncentrálok. Az jó lesz, mert nagyon sietek, és már vagy 20 perce zenélnek itt nekem a telefonba. A reptérre mennék. Először is meggyógyítom a szellemét, mert érzem, hogy önt a reszkető démonok üldözik. Most egy kis energiát, figyeljen. Mi van? Mit ugat? Nekem ne energiát küldjön, hanem taxit. Mondom a címet. Nem. Most ne. Most érzem, hogy egy kopogóisten holttündére közelít önhöz, és a nyakára leheli a jeges leheletét. Hol van most? Na végre! Kossuth Lajos utca 24. Kérem, tartsa, ne tegye le. Most elindítom ezt a visszaszámlálót itt mögöttem, és mire nullára ér, ön megtisztul. Csak le ne tegye. Maga csak tartsa a vonalat. A kollégáknak mondom, hogy tegyük ki várakozásba az urat, mert ez így borzasztó lesz. Haló? Ki van a másik vonalban? Jó estét. Jó estét. Tessék parancsolni. Azt szeretném megtudni, hogy mikor fogom kifizetni a devizahitelemet. Nagyon jó kérdés, és a legjobb helyen kérdezi, mert már is kapcsolom Hesztiát, aki tisztánérző és hitellátó. Igen, itt Hesztia, a transvestita. Igen, hallottam a kérdést. Mekkora összegről van szó? Hát minden héten nagyobbról. Igen, akkor most figyeljen, mert elégetek egy szent szőrszálat a Mikkurini hegység érzőborzának bundájából, és akkor már is mondom. Asszonyom, ön szerelmes. Igen, szerelmes vagyok, de a devizahitelem. Mit csináljak? Azt mondja meg, hogy volt haláleset a családban? Igen, hát úgy 20 éve. Na látja. Mit? Ne azon gondolkozzon, amit lát, hanem ahogy. Jó, de a devizahitelem. Hát ha ennyire erőszakos, akkor mondom a szerencse számát. 456 786. Most már aztán tényleg viszont hallásra. Hihetetlen, hogy mennyire izzanak a vonalaink, tehát csak hívjanak minket, és ha sorra kerültek, akkor azonnal hívjanak újra, hiszen sose tudhatják, hogy mikor adódik olyan helyzet az életükben, amikor a mi tanácsunk nélkül képtelenek lesznek dönteni, vagy ami még ennél is rosszabb, esetleg helytelenül döntenek. A legtöbb nézőnknek már 2 telefonja is van, egy, amelyen a magánéletét intézi, és egy másik, amelyen folyamatosan csak minket hív. Tegyen így ön is, és legyen velünk a nap 24 órájában. Hívjon minket, és ne feledje, hogy mi az ön jövőjéből csináljuk meg a saját jövőnket.